Sziasztok, üdvözöllek titeket egy újabb videóban, sok szeretettel köszöntök mindenkit, a nevem Niki, és a mai alkalommal beszeretném nektek mutatni a 2024-es kedvenc termékeimet beauty smink kategóriában. Nagyon sok mindent ide előkészítettem, és hát lehet, hogy hosszabb lesz a videó. Régen nem jelentkeztem már nektek, ez amiatt van, mert betegek voltunk hosszabb ideig, a páromat is műtötték, és miután jobban lettünk, utol kellett, hogy érjem magam. A mai alkalommal az én kedvenceimet szeretném nektek megmutatni. Alapozóból pont emiatt, mert már elhasználtam, nem tudom ide tartani a kamera elé. Következő kategória pedig a korrektorok lesznek. Korrektorból, amit én nagyon-nagyon szívesen használtam, a drogériákból, ez pedig a NYX-nek a Bare White Me szérum korrektora, amiből nagyon-nagyon picike adag kellett nekem a szemeim alá. Szuper a fedése is, közepesnek mondanám, krémesebb az állaga, és amikor eldolgozom a szivacsal, akkor nincs az az érzésem, hogy eltűnne onnan a korrektor. Tökéletes hétköznapra, és látjátok, hogy minthogyha tele lenne, Niki, ezt használtad, én ezt tényleg mindennapokban használtam, és még mindig van benne. A másik korrektor, amit Berni által ismerhettem meg, és nagyon örülök neki, hogy elküldte nekem, Giorgio Armani Luminous Silk korrektorát, az árnyalat a 2-es, ami nekem egy kicsit sötét most, igaz, hogy még tudnám használni, viszont a nyáron tökéletes, ő is krémes, kis szivacsos feje van, mutatom nektek közelebbről, nagyon könnyen fel lehet vele vinni a korrektort, ő is egy krémesebb állagú, és tényleg a korrektoroknál érdemes odafigyelni, hogy ne essünk túlzásba, és hogyha azt gondoljuk, hogy ez az adag elegendő, akkor felezzük meg, a kevesebb az több. Tényleg fixáltam púderrel, így nem csúszott a ráncaimba. Imádom ezt a korrektort, és tényleg tudom ajánlani, hogy próbáljátok ki, hogyha van rá lehetőség. Nagyon szerettem még, és leginkább tavasztal és a nyáron használtam. Még vittem magammal a nyaralásra is, amikor voltunk, és nekem nagyon tetszett ez a paletta. Catrice-nek a Magic Shaper Face Cream palettája, egy krémes paletta, amiben 2 darab pirosító, highlighter és bronzosító található. Én mindig össze szoktam keverni például a bronzosítókat is. Nagyon jó, ma is használtam alapnak, majd később egy púderes bronzosítót is, amit majd mutatok nektek, és láthatjátok a színeket, legalábbis a pirosítókat megmutatom nektek, mert nekem nagyon-nagyon-nagyon tetszik. Húha! Ezt azért el kell dolgozni, és én mindig ecsettel szoktam. Az ujjaimmal nem sűrűn viszem fel, de nagyon jó most a tavaszra, én ezeket a színeket annyira szeretem. Láthatjátok, hogy mennyire gyönyörű, és remélem, hogy egyszerűen le lehet majd törölni. Ez nem limitált kollekció, a mai napig lehet kapni ezt a palettát, szerintem praktikus is, mert kicsi, hogyha nyaralni mentek, vagy valahova elutaztok, akkor itt ebből nagyon sok mindent ki lehet hozni, szinte egy komplett sminket is, ezzel fixáltam a szemeim alatt is mindig a korrektort, és az egész sminkemet is, az pedig nem más, mint Givenchy púdere, ami már nagyon régóta a piacon van, meg lehet vásárolni. A Prism Libre, remélem, hogy jól mondom, mindig aggódok egy kicsit, hogy viszont ide tartom a kamera elé, közelebb is mutatom nektek, ahogy használom, úgy is láthatjátok, szóval remélem, hogy meg fogjátok majd ismerni a polcokon, különböző árnyalatokban lehet kapni, az én árnyalatom pedig a 2-es, Satin Blank, nagyon szeretem a szemeim alá, és az egész arcomat is fixálni, nem hagy egy fehér réteget az arcon, belesimul, beleolvad, és egy porcelán bőrt eredményez. Én hasonló púderrel, megmondom őszintén, hogy már régen találkoztam, ami ennyire meggyőzött engem. 4 szín, ami hogyha összekeveredik, akkor ott a kis kupakjában ki lehet szedni, szivacsal, esetleg ecsettel és az arcra felvinni. Nagyon sejmes és matt lesz tőle a bőrünk. A Givenchy púderét én nagyon-nagyon szerettem 2024-ben, és minden egyes nap őt használtam, hogyha ki is próbáltam más, de újra-újra visszatértem, ő folyamatosan ott volt a fürdőszobában. Ez egy nagyon finomra őrölt púder, amiben állítólag manapság, hogy új formulát kapott, vannak csillámdarabok, egy kicsit csillog, csillámszemcsék. Nekem egy régebbi verzió van, és én úgy vettem észre, hogy ha rásüt a nap,
amikor használom, akkor minimálisan nekem is lehet látni, viszont ez utána eltűnik, belesimul a bőrbe, és tényleg nem veszem észre magamon, hogy ott lennének a szemcsedarabok. A jó hír az, hogy lehet kisebb verzióban is, ilyen próbában, olcsóbban megvásárolni, és Sephorából tudtok rendelni, és szerintem a Douglasnál is elérhető Givenchy púdere. Még egy bronzosító, a márka pedig a Kiko Makeup Milano, gyönyörű a csomagolása, ő is ajándék volt, és én nagyon-nagyon örültem neki, hónapokig csak őt használtam, van benne egy óriási tükör is, ami nekem a sminkelésnél nagy segítségemre volt, és egy szuper termék, aminek az illata egy álom, a strandra emlékeztet, a naptejre, egy finom, minimális kókuszillat, ami a sminkemet nem befolyásolta, sem az arcbőrömet nem zavarta szerencsére. Évekig elég lenne, ennek van egy fénye, csak egy fénye van, nincsenek benne csillámdarabok, de nem is matt a termék, és bársonyos. Tényleg egy bársonyos bronzer, gyönyörű, imádtam, nagyon sokat használtam hosszú hónapokig. Anastasia Beverly Hills terméke, ez is egy bronzosító, aminek az árnyalata Rosewood, és ez már egy matt bronzosító. Mondjuk a Kikósa volt nagyon hideg, szóval nem kontúrtermék, hanem ennek a színe, de valahogy mégis passzolt nekem, és nagyon szerettem. Az év vége fele használtam inkább a karácsonyi időszakban, és karácsonykor ő is jött velem haza Magyarországon. Van benne egy tükör, imádtam ezt a terméket, Anastasia Beverly Hills, nagyon-nagyon szeretem. Highlightereket a tavalyi évben nem igazán váltogattam, volt egy-kettő, amiért rendszeresebben nyúltam, de abból se sokat használtam, és az én kedvencem volt a NARS-nak a highlightere, For the France árnyalatban, szerintem ez az árnyalatnak a neve is, mindig oda tapad minden, úgyhogy rendszeresen ezt nekem le kell vízzel is tisztítani, hogy ne tapadjon, ragadjon, de oké, nekem nem annyira jön be ez a... Van rúzsom is, ami azért nem nyúlok érte, mert a csomagolás az zavar, hogy tapad, ragad. Nem tudom, hogy miért, de olyan érdekes. Visszatérve a highlighterre, ez a NARS, ez gyönyörű. Szeretném nektek swatcholni. Igen, így már egy kicsit sötétebbnek tűnik. Az arcomon ez sokkal visszafogottabb, pont ezt tetszett meg benne, hogy nem annyira intenzív, és egy fénycsóva van az arcomon, nagyon szép, decent, visszafogott, finom, nőies, és anyukáknak, kisgyerekes anyukáknak, és lehet, hogy ez tetszett meg ebben, de nagyon szerettem a NARS-nak a highlighterét is. Elhatároztam, hogy szeretnék még több pirosítót kipróbálni, különböző textúrákban, állagúakban, mint a krémes, a jelly, a folyékony és púder, minden mennyiségben a pirosítók. Most valahogy ezek lettek a kedvenceim. Paletta, ami engem lenyűgözött már, amikor megkaptam, és nagyon boldog voltam, hogy én ezt kipróbálhatom. Azóta is rendszeresen használom, a mai napig. Nem más, mint Laura Mercier-nek ez a kis palettája. Ebben található 3 árnyalat, de szerintem ezt a palettát, ezt üresen lehet megvenni, és ti választhatjátok bele össze a színeket. És ez annyira tökéletesen nekem lett tervezve, tudom, hogy Bernadett magának vásárolta, de végül nálam landolt ez a termék. Neutrális, barnás, halvány pirosító, nagyon szuperül pigmentáltak. Halvány, bazsarózsás, rózsaszínes árnyalat, ami a tavaszra tökéletes, és úgymond egész évre is. Ez egy tökéletes nekem kitalált paletta. Szeretem a kicsit pezsgőbb, egy kicsit vibrálóbb színeket is, attól függ, hogy épp milyen a sminkem. Én úgy éreztem, hogy a mai szemsminkemhez ez tökéletes lehet, mindenhez passzol, hibát nem lehet vele elkövetni, és a hátulján pedig mutatom nektek a színeket. Wild Bouquet, Tender Malt, és itt pedig a Rose Bloom árnyalat. Szeretem a kicsit vibráló, pezsgőbb színeket is, attól függ, hogy milyen a szemsminkem, vagy esetleg a rúzsom hozzá, de például most a tavaszra is, ezt még szerintem tavaly tavasszal vagy nyáron vásárolhattam, szintén csak egy 2 termék, egyik szín krémes, a másik pedig púderes, és ő is nagyon jól működött, gyönyörű. Szerintem még 2-3 féle árnyalatban lehet kapni. Ez a 020-as, egy pink árnyalat, ami krémes, wow, a másik pedig, a másik pedig, wow, milyen intenzív, eszméletlen gyönyörű, húha,
Igen, azt hiszem, hogy tényleg óvatosan kell eldolgozni. Hát gyönyörű. Fogom is használni majd a közeljövőben is, nagyon szerettem. Mutatok nektek egy pár krémes szemhéjfestéket, amit én az elmúlt időszakban használtam. Ősz végén, tél elején fedeztem fel magamnak ezt a márkát, a Liza Eldridge. Kikenem nektek ide. Fényes, nem csillámos, hanem egy gyönyörű metálos barna fénye van, egy bronzos barnás árnyalat, ami szuper tartós, eldolgozható a szemhéjon, és nekem nem perget. Imádtam. Van egy másik árnyalatban is, de leginkább őt használtam. Ez a Eldridge Makeup, online lehet csak rendelni. A másik kedvencem volt még nem csak a tavalyi, hanem az előző évben is, Giorgio Armaninak ez a Sam Eye Tint a neve, és a 9-es árnyalatban, ami ilyen természetes szín, és imádtam, már ide kikentem, ez a Giorgio Armani, ez volt a Liza Eldridge, és állagában ő testesebb, vastagabb, krémesebb, ő pedig ilyen tintásabb, kicsit vizesebb állagú. Nagyon-nagyon szuper, és találtam hozzá egy hasonló alternatívát, eszembe jutott a szó, rokonok, távoli rokonok, de őt is nagyon szívesen használtam. A drogériákból egy olcsó verzió az Essence-nek, ez is egy eye tint, ugyanaz, mint a Giorgio Armani, és az árnyalatában is nagyon közel jönnek egymáshoz. Ő az Essence, ő pedig a Giorgio Armani. Látjátok, hogy minimális eltérés, az ára viszont a töredéke, sokkal-sokkal olcsóbb. És én annyira örülök neki, hogyha ilyen termékeket találok, és mutathatom nektek. Szeretem a gyors és egyszerű sminkeket, megmondom nektek őszintén a hétköznapokban. Imádok, és nagyon szeretek évek óta. Már a második üveg, amit megvásároltam belőle, és hiper-szuper tartós, de mégis újra kellett vegyem a MAC-nek a Paint Early árnyalatban a Pro Longwear Paint Potját. Évek múlva sem szárad be. Hogyha elővenném egy év múlva a fiókból, ugyanolyan krémes, nagyon jól használható, és szuperül lehet rá sminkelni. Vagy csak őt önmagában, nálam az is elő szokott fordulni, ez egy tökéletes árnyalat az én bőrömhöz. A Soft Ochre, az is gyönyörű, azt is imádtam. Azt hiszem, hogy az volt meg nekem annak idején, és utána vettem a Paint Early-t, ez egy kicsit természetesebb az én bőrömhöz. Nagyon jó, elfed mindent, a kis ereket a szemhéjamon, és kész is a sminkem általában nagyon sokszor használtam. Van még egy személybázis krém, amit én az elmúlt hónapokban nagyon-nagyon szívesen használtam. Bobbi Brown médium árnyalatban, mert többféle színben lehet őt is kapni. Longwear Eye Base, ez a személybázis krém. Neki is van egy színe, egy fedése, base alapnak nagyon jól működik, erre sminkelni is szuper, várni kell vele egy kicsit még megszárad, és utána. De én nagyon-nagyon szívesen használtam őt. Térjünk rá a palettákra. Nagyon sok palettát kipróbáltam, használtam őket, tesztelgettem, legszívesebben nyúltam volna még azokért is, amik annak idején a kedvenceim voltak, mert maradtak, még mindig szeretem őket. Szeretnék esélyt adni a többi palettáknak is. Annak ellenére, hogy én körülbelül 30-40 darabot már kiszortíroztam, volt erről egy videó, nem került online, vagyis mai napig van, szerintem fel is van töltve, de nem nyilvános. Na, szokott ilyen történni, az a lényeg, hogy én itt a sminkjeimnek és a palettáimnak is a nagyon nagy részét kiszortíroztam, és itt van egy, amit szintén kiszortíroztam, de amikor hazavittem és kipróbáltam, és elkezdtem használni, akkor én nem tudtam letenni, és imádtam. Úgyhogy ez egy nagy kedvenc lett. Glambox, azt hiszem, hogy lengyel, vagy Lengyelországból származik, és itt vannak benne a színek, tökéletes hétköznapra is, kimenni is, hogyha valaki szeretne egy smoky eye, kicsit sötétebbet, csillámosat, vagy csak glitter, vagy csak csillám, és matt színek, tökéletes. Ezzel a személybázissal, mint például a MAC, vagy a Bobbi Brown, eszméletlenül jól működött. Visszahoztam, megtartottam, és a mai napig szívesen nyúlok érte. Nagyon könnyen elsattírozhatóak, a színek ott vannak, nem peregnek, nyilván vigyázni kell a csillámosokkal, nekik más a textúrájuk, egy kicsit pergősebb, de halleluja, wow, tényleg közelebbről. Álom. Egy ezüst, wow, brutál, egy bronzos, egy
Tök jó. Szerintem lengyelül van a nevük is írva, úgyhogy ki se tudom olvasni, meg ejteni. Sajnos. Krémesebb bézre rákenjük, akkor pigmentált, szuper, ultra erős, fényes, krémes, sminkes táskából ez nem hiányozhat. Ultra szuper, esküvői sminknek is, meg a vendégeknek. Gyönyörű, én nem bántam meg, hogy megtartottam ezt a palettát. Tényleg mindig használtam hétköznapokon egy hasonló kaliberű, mint ez, csak egy kicsit drágább, és szerintem nem olyan könnyedén beszerezhető. Elgondolkodtam rajta, hogy egészen őszintén megmondom, hogy ide tartsam-e a kamera elé, vagy nem. Először is drága a paletta, nehezen beszerezhető, és tényleg egy összegbe kerül. Azon kívül pedig most, ahogy legutóbb használtam, a mai sminkemhez annyira nem nyűgözött le egy-két szín, úgyhogy gondolkodtam rajta. Na de mégis ide tartom nektek egy véleményt mondani róla. Scott Barnes, Jennifer Lopeznek is a sminkese, és nagyon sok sztárnak még. Imádtam ezt a palettát, amikor megkaptam, folyamatosan őt használtam, úgyhogy ez igaz, hogy a tavalyi évben a kedvencem volt. Viszont én úgy nem vásárolnám meg, hogy megrendelem, és előtte nem tesztelem. Szép. Valamelyik szép, de ez például a Silver Screen, amit ma használtam, így az ujjamon jó, de a szememen nem volt annyira pigmentált. Többször bele kellett menjek, hogy előjöjjön a szín. Kicsit szkeptikus vagyok, mégis ide tartom ezt a palettát, hogy akkor miért mutatod, Niki? Azért, mert a matt színek gyönyörűek benne. Tényleg szuperül elsatírozhatóak, az ujjunkkal felvéve nyilván jobban, intenzívebbek a színek, de az ecsettel például nekem ez a Silver Screen, ez annyira ma nem igazán működött. Összehasonlításképpen nagyon közel jön egymáshoz, és árérték arányban én és minőségileg is inkább ezt ajánlanám nektek. Annak ellenére, hogy ez egy tényleg szép paletta, használni is fogom, de így átgondolva, még a videó előtt tapasztaltakat, nos igen, mindenki döntse el magának. Ez már csak egy presztízs kérdés, hogy Scott Barnes paletta, de lehet, de nem muszáj. Belső szemhéjzókba szoktam használni ezt a terméket, szintén csak a MAC-nek egy Dazzle Shadow, egy liquid, egy krémes. Gyönyörű csillámokat tartalmaz. Ma is csak ide a belső szemhéjzókba szoktam belőle tenni. MAC-nek a Dazzle Shadow, biztos vagyok benne, hogy nagyon sok árnyalatban lehet kapni, és maga a márka is, hogy ennyi sok új terméken, régi új termékekkel jöttek elő, nekem szimpatikus, és hát álomszép termékeik vannak. Szempillaspirálnak is használtam, és teszteltem, kipróbáltam, elhasználtam egy párat a tavalyi évben, viszont amihez visszatértem, és már másodjára kellett újra vásároljam, és mindig újra fogom addig, ameddig lehet kapni, az nem más, mint a L'Oréal Paris Panorama, ami hihetetlen. Annyira gyönyörű pillákat eredményez, hosszabb íve, tartós, nem konyul le, nem is pereg. Nézzétek csak, ilyen a feje, hosszabb nyújtott gumis keféje van, ami nem túl vastag, hanem vékony, egyenes ívelt, gumikefe, bizony, mindent, amit én elvárok egy szempillaspirától, ő azt teljesíti. Aki szeretné eltávolítani maradéktalanul, annak olajra és kétfázisú sminklemosóra is, ahogy én szoktam csinálni, szüksége lesz, mert nagyon makacs, bizony, de ezt leszámítva, hogy nem tudom eltávolítani olyan könnyen, szerintem ez egy pluszpontot ad neki, mert a tartóságát ezáltal növeli. Volume Million Lashes, L'Oréal Panorama. Imádtam a szájceruzákat, a színezett hidratáló krémeket, színezett ajak hidratálókat, vagy nem is olajokat, de balzsamokat. Azokat én imádtam egész évben. És szájceruzának, amit én használtam, Natasha Denona szájceruza, még van egy másik árnyalat is, vagy egy pár még, NP3 Julia és NP1 Natasha. Szájceruzák Natasha Denonától nagyon jó. Oké, tudom, Juliát használtam. NP1 Natasha, NP3 Julia. És ő van most a számon. Kombináció pedig, amit ma kentem rá, kombinációban pedig ezt a NARS. Na most ez a termék, ez nem rúzs, hanem csak egy színezett ajakhidratáló, ami hidratálja az ajkaimat, viszont nem nagyon tartós. Nem is ez a funkciója neki igazából, de ez a kombináció egy sötétebb, barnásabb csokoládi árnyalat, és egy ilyen rózsaszínű árnyalatú lip balm,
Mutatom. Nekem ettől hidratáltak, színezettek voltak az ajkaim. Nem szeretem a macájfényeket, ami már nagyon sok, vastag, mármint a hétköznapokban, hanem ez egy komfortos kombináció, szájceruza és ez a kettő szín együtt szerintem valami gyönyörű, amikor egybeolvad. Nekem a 80-as éveket annak idején idézi. NYX Peekaboo Neutral árnyalatban egy rózsás árnyalat, móv, inkább móv, de van nekem rózsaszínes árnyalatban is. Ez szintén csak egy ceruza, de őt is nagyon-nagyon sokszor használtam, és igazából a ceruzák közül még mindig a klasszikus Charlotte Tilbury-nek az Iconic Nude, és használtam még Victoria Beckhamtől is, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon imádom, de leginkább drogériás, mert árérték arányban tudom nektek csak mondani, hogy olyan tökéletesek, ez a NYX is, mint mondjuk egy Charlotte Tilbury, egészen őszintén megmondom nektek. Pirosítók, krémes pirosítók, színezett hidratáló ajakbalzsamok és a szájceruzák voltak nekem a tavalyi évben a number one. A videó végére érkeztünk. A tavalyi évben, amint láthatjátok, sem voltam smink nélkül, még hogyha egy kevesebbet is jelentkeztem, vagy tudtam nektek jelentkezni, de örülök neki, hogy itt most újra megmutathattam, mik voltak azok, amiket én szerettem, szívesen használtam. Remélem, hogy hamarosan fogok tudni hozni egy újabb videót. Remélem, hogy ti jól vagytok, nem voltatok betegek, vagy nem olyan betegek, mint például mi voltunk, hogy hetekig nem tudtam kijönni. Rég volt már ez nálunk, szóval mióta a gyerekek megszülettek, egyáltalán nem, a tavalyi évben sem, és én már 5 éve ilyet nem éltem meg. Azt hittem, hogy soha nem lesz vége, minden nap felkeltél, és minden nap ugyanolyan rossz volt, vagy rosszabb, vagy másabb. Írjátok meg nekem, légy szíves a kommentárban, hogy nektek mik voltak azok, amiket a tavalyi évben használtatok, a kedvenceitek, vagy esetleg folyamatosan használtok, vagy újra vesztek, mi az, amit nekem is érdemes megnéznem, mindig inspiráltok ti is engem az ötleteitekkel, és igen, ennyi lett volna már ez a videó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, végignéztetek, hogyha tetszett, akkor segítsetek nyomni a logaritmust egy lájkkal, vagy egy kommentárral, annak nagyon-nagyon örülnék, hamarosan találkozunk, remélem, hogy hamarosan találkozunk, addig is kívánok mindenkinek szép napot, szép hetet, puszillak titeket, sziasztok!